Egész alakos Ady Endre szobrot avattak Zila központjában. A műalkotás felállítását a Szilágy megyei ifjúsági egyeztető tanács kezdeményezte, és a megyei RMDS szervezet karolta fel. A szobor a magyar kormány és a Communitas alapítvány finanszírozásával valósult meg. Noha Zilahon a magyarság részaránya alig 15%-nyi, a szobor felállítása nem ütközött akadályba. Ady Endre Zilahon felavatott szobrát Bíró Lajos Máté szalkai szobrászművész komponálta meg. A költő óriás egy padon ül a karfára könyökölve, és egykori iskolájára néz. A most felavatott szobor a Veseléni szobor közelében, a református kollégiummal szemközt kapott helyet. A költő Zilahi diákéve mementójaként, amelyeknek meghatározó szerepük volt Ady személyiségének kialakulásában. Ünnepi beszédében Kelemen Hunor, az RMDS szövetségi elnöke Ady emberközeliségét méltatta. Mától itt áll Ady Endre szobra, a város másik nagy alakja, Veselényi Miklós szobrának tőszomszédságában. Pontosabban nem áll, hanem ül egy padon. Azt jelzi, hogy bár Ady Endre irodalmi, kulturális jelentősége gigászi, valójában ő is csak egy egyszerű ember, aki mellé le lehet ülni a padra, akár szelfizhetünk is vele, mint egy rockstárral, vagy egy insta influencerrel. A szoboravatása összegyűlt több száz fős tömeg a rendezvény végén együtt mondta el Ady Endre Üzenet egykori iskolámba című versének egy részletét. Én iskolám, köszönöm most neked, hogy az eljött élet csatát között, hogy mindig hozzám vízzel. Tápláltak tovább bennem az erőt, szeretni az embert és üzdeni, Ady Endre 1892-től volt a Zilahi Református Kollégium diákja, ahol 1896. júniusában jeles érettségizett. Itt írta első verseit is. Az iskola visszaszolgáltatásáért közel két évtizede pereskedik a református egyház. Októberben a kolozsvári táblabíróság elrendelte a per előről kezdését.